Sziasztok, Emil vagyok. Mondom jobban. Sziasztok, Emil vagyok, a KTK nagykövete, és a mai vendégem nem más, mint Varga Edvin, aki a Pécsi Közgázon harmadéves hallgató, emellett pedig a Peacnál kosarazik. Edvin, köszöntelek, és köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Mesélj egy kicsit nekünk, milyen volt az idei szezonotok? Sziasztok először is, és köszönöm szépen a lehetőséget, hogy eljöhettem. És az idei szezonunkról csak annyit szeretnék mondani, hogy tavaly nyögvenyelősen véget ért sajnos ugye a korlátozások véget, és a csapattal akkor is elég jó helyezést sikerült volna szerintem elérnünk, de teljesen lezárult az a fejezet, úgyhogy így új fejezetet kellett kezdenünk, és több új csapattárs is érkezett a szezon elején. Köztük jöttek az akadémiáról és a Rádgimber akadémiáról, ketten, hárman, ha jól emlékszem, illetve a PVSK-ból igazoltuk át az egyik barátomat is, akit szintén egyébként a Közgázról ismertem meg, és így kezdtünk el egy elég nagy létszámú kerettel dolgozni augusztus vége felé és szeptemberbe, és a szezont nagyon jól sikerült kezdenünk, ugye ez állt egy alapszakaszt megnyertük a nyugati részen, utána folytatódott egy középszakasszal, a középszakaszban a négy legjobb csapat jutott be a nyugati csoportból, ott mindenki játszott mindenkivel egy oda-visszát hazai, illetve idegen környezetbe. Középszakaszt is sikerült megnyernünk, és utána következett az a középszakasz után, hogy az első helyezett játszott a negyedik helyezettel, és ezután vagy emellett párhuzamosan a második a harmadikkal. Mi oroszlánnyal játszottuk az első oda-visszát szintén a helyezésekért, és mind a kettőt megnyertük itthon is, illetve idegenben is, és így mi már biztos benne voltunk a nyugatnak a döntő fináléjában. Sikerült a Szombathelynek a soproni tigriseket legyőzniük, így mi játszottuk a döntőt a nyugati bajnokságban. Először kezdődött itt Pécsen, sima győzelem volt, úgy emlékszem, hogy tényleg végiguraltuk a mérkőzést, utána elutaztunk Szombathelyre. Sajnos az ellenfélnek két fontos játékosa is lesérült, ez nekünk megkönnyítette a dolgunkat, és ott is végigvezetve sikerült megnyerjünk a nyugati fordulót, és ez miatt nem a Budafokkal kellett játszanunk a Final Four-ba jutásra, hanem a Honvéd csapatával, ami az egyik pesti csoportból került ki szintén, és ez döntött el, hogy bejussunk a Final Four-ba. Először kezdtük Pesten, ott egy elég kemény kiélezett mérkőzésnek voltunk tanúi, vagy résztvevői, és döntetlen sikerült játszanunk, viszont nem volt hosszabbítás, mert itt a két mérkőzésnek a különbségén múlt az, hogy ki jut be a Final Four-ba. Akkor sajnos nem tudtam játszani, mert részleges bokaszalak szakadással csak lélekben, meg testben úgymond tudtam a padról támogatni a csapattársaimat, de nagyon nagyot küzdöttek és büszke vagyok rájuk. Utána viszont itthon játszottunk, itt már hozzá tudtam tenni nagy szerencsémre, illetve egy pontos győzelem sikerült felülkerekednünk a Honvéd csapatán, és így bekerültünk a Final Four-ba. Amit a szezon elején egyáltalán nem célként tűztünk ki, mert nem gondoltuk volna, hogy sikerülni fog, és ez egy hatalmas öröm volt számunkra. Igen, pont azt akartam kérdezni, hogy láttam, hogy ez a Final Four-ba jutás, ez nagyon nagy örömet hozott nektek, és talán ritkán sikerül idáig eljutni a csapatnak itt Pécsen. Hát én elmondom őszintén, hogy nekem van egy olyan csapattársam, aki régebb óta itt van ebben a csapatban, és ő mondta, hogy eddig még neki se sikerült Final Four-ba jutnia, pedig tényleg szerintem egy négy éve körülbelül itt résztvevője a Peac csapatának, és őt is hatalmas, vagy hát láttam rajta, milyen érzelmek árasztották el, hogy sikerült bekerülnünk, és akkor ott hogy mindent ő is kiadott magából, amit eddig is megtett. És hogyan teljesítettetek a Final Four-ba, hogyha ezt szabad kérdezni, szabad tudni? Én nagyon büszke vagyok a csapatomra. Ugye az ország 4 legjobb csapata közé bekerültünk. Az első mérkőzést Dunaharasztival játszottuk, ott sajnos a 8 pontos előnyünk az 1 perccel a vége előtt nem volt elegendő, mert sikerült felzárkózni, illetve kiegyenlítettek, és egy hosszabbításban sajnos 1 ponttal maradtunk alul, ami
annak is volt köszönhető, hogy elfáradtunk, illetve a két kulcsjátékosunk az kipontozódott a hosszabbításra. A második mérkőzésünket Budafokkal játszottuk, akiről azt gondoltuk, hogy ők lesznek a bajnok esélyesek, és végig egyébként helytálltunk, a második, vagy az első fél időben még vezettünk is, hogyha jól emlékszem. A harmadik negyedben és a végén szintén a rutin miatt, ugye nekünk ez volt az első ilyen szereplésünk, és hát meg tényleg elfáradtunk, és a rutin hiányzott így az egészből. Értem. És akkor utána az utolsó mérkőzést a Nyíregyházával játszottuk, ott szintén több NB1-ban megfordult játékos volt jelen, akik tényleg az évek, meg minden, azt nem tudtunk velük mit kezdeni. Fizikálisabbak is voltak, mindegyik csapatban ugye felnőttek voltak, mi úgymond még fiatalok voltunk hozzájuk képest, és sajnos ennek köszönhetően sikerült a 4. helyen végeznünk, de tényleg mindenki kiadott magából szerintem mindent, úgyhogy én nagyon büszke vagyok mindenkire. És az első mérkőzésre Nagy Kevint szeretném kiemelni, aki 41 ponttal járult hozzá a csapatnak a teljesítményhez. Így igen. És az amúgy azt ne felejtsük el megjegyezni, hogy csupa, vagy nem is csupa, de nagyon sok KTK-s hallgató teszi ki a Peacnak a csapatát. Így van. Pont a Kevint említetted, ő is most igen. végzett a közgázon? Igen, ő a Fox képzés, hogyha jól emlékszem, akkor ott most végzett. Értem, hát én úgy gondolom amúgy szerintem, hogy itt Pécsen mindenki büszke lehet a ti teljesítményetekre, és ezt a Final Four-ba jutást, ezt már senki nem veheti el tőletek, és ez így is egy hatalmas teljesítmény. Mesélj kérlek arról, hogy hogyan lehet pécsi egyetemistaként bekerülni ide a Peachoz, igen, hát, az egyetemi csapathoz. Elmondom őszintén, hogy engem igazából én Bonyhádon kosaraztam, és engem megkerestek, mikor kiderült, hogy ide jövök egyetemre, az edző megkeresett, és én szerettem volna váltani, mert sokkal megkönnyítette a dolgomat, hogy nem kellett volna leutaznom oda, és így helyben volt ez az egész. És engem megkeresték például, de van olyan ismerősöm, aki körbekérdezősködött, hogy hol lehetne esetleg játszani itt Pécsen, és hát ezt ajánlották neki, de esetleg bárkinek bármi kérdése van, hozzám is nyugodtan lehet fordulni, én szívesen segítek, hogyha szeretnének csapatot keresni itt, vagy szeretnék beilleszkedni ide a Peachoz, és lenne lehetőség, akkor szívesen segítek. Értem, hát köszönjük szépen, és ezt ajánljuk a leendő gólyáknak a figyelmébe, akik kosaraznak és jönnek ide Pécsre, hogyha még az egyetemi tanulmányaik mellett szeretnének továbbra is kosarazni, és nincsen csapatuk, hát akkor Edwin örömmel segít nektek. Edwin, mesélj kérlek arról nekem egy kicsit, hogy láttam amúgy, hogy nagyon sokszínű ember vagy, hogy egyetemre jársz, dolgozol mellette, emellett még a kosárcsapatban is játszol. Hogyan sikerül ezt így mindent így összeegyeztetni, a tanulást, a sportot, illetve a munkát? Hát igazából nem egyszerű ezt őszintén megmondani. Ez egy hosszú idő folyamat volt, amíg ez kifejlődött. Először csak próbálgattam azt, hogy mindenképpen elsősorban a tanulás, ugye teljesíteni az egyetemen, aztán utána fontossági sorrendben úgymond az edzés, és akkor és mellette a munka. Azt ugyanúgy kezeltem ezt a két dolgot, mind a kettőt ugyanolyan fontosnak tartottam, és sok kompromisszumot kellett ezzel, vagy úgymond kötnem az edzővel, és megbeszéltük, vannak napok, amikor csak dolgozok, mert igazából ugye én volt futárkodom, és ez fizikálisan ez is eléggé kimerít, és így volt, hogy egy nap mind a kettőt elvégeztem, de majd az edzés meg is a munkát, de nagyon kifáradtam a nap végére, szóval ez nem egy egyszerű dolog volt, de sikerült hál' Isten ezt is megoldani. És emellett még ugye boldog párkapcsolatban élek, amire megint időt kell szánni, szóval természetesen. Igen, és az lenne a kérdésem még, hogy mik a terveid így hosszú távon? Szeretnél továbbra is a kosárral foglalkozni, vagy majd elhelyezkednél abban, amit jelenleg tanulsz? Hát mindenképpen elsősorban én a munkába szeretnék elhelyezkedni, hogy szeretnék úgymond biztos lábakon állni, mert hát én ezt már kicsit hobbiként kezelem, ezt a kosárlabdát itt Pécsen. Régebben voltak olyan gondolataim, NB1-be szeretném magam kipróbálni, csak sajnos az élet ez nem így hozta. Eljöttem tanulni, stb. És ez miatt ezt nem sikerült volna megvalósítanom,
illetve az is hozzájárult, hogy pont ilyen 14 évesen, 15 évesen egyszer abba hagytam egy 2-3 évre, amikor amúgy a legtöbbet fejlődik az ember, és akkor ha azt nem biztos, hogy abba hagyom, akkor lehet, hogy most nem itt lennék, de örülök neki annak, ami van most. De akkor úgy látom, hogy ugye elsősorban a tanulással, Igen, de, elsősorban de a kosár az mindig az életed így része van, marad. az mindig. Bármikor abba hagytam, mindig visszataláltam hozzá, szóval az tényleg az életem része már. Értem. Hát a karrieredről beszélgettünk eleget, most dobáljunk egy párat, úgy gondolom. Megtanít az Edwin kosárra dobni normálisan, mert eddig nem volt labdaérzékem. Nem tudom, hogy most megjön-e, de reméljük, hogy sikerül valamit javítanod a kosártudásomon. Úgyhogy menjünk is. Menjünk. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok a mai napon is, és hát ha nem is sikerült felfejlődnöm a szintedre, de legalább csiszoltunk valamit a dobási technikámon. Így van. És titeket pedig, ha érdekelnek további tartalmak, akkor kövessétek a pécsi egyetemistákat a social platformokon. Sziasztok!